sűrűtömött sorban a Éjkirálynők egy-egy Pozifán tuppéval fűszerezve, de akkor itthon is és külföldön is számtalan produkcióban havi rendszerességgel énekeltem a szerepet, és én úgy éreztem, hogy több mint 100-szor énekeltem, és kb. 2015-ben ez a szerep elérte azt, amiről én azt gondoltam, hogy ebben a szerepben a személyes teljesítőképességem, akkor úgy éreztem, hogy ezt kvázi névjegyként így átadhatom, és amikor a többi szerep ezt a nagyon kiélezett dolgot befolyásolta, akkor végül is úgy döntöttem, hogy megválok a szereptől, és 2008-ban le is tettem. Amikor nagyon kísértő ajánlatok érkeznek, akkor is nagyon masszívan ellenállok, mert érzem, hogy az már egy olyan határon túl kerget engem pszichésen és technikailag is, ami nem a fejlődés irányába visz. Itt van például a Éjkirálynő első áriájának koloratúr passzázsa. Hogy állok neki? Az a tapasztalatom, hogyha én azt próbálom direktbe, teljesen ától szettig megtanulni, ahogy le van írva, olyan blokkádokat és görcsöket építek magamba, amit később nem fogok tudni kiszedni. Például, hogy egy problémát említsek, amit saját magam elé állítottam, mert ugye azt már talán több helyen említettem, hogy amikor először énekeltem Éjkirálynőt 1998-ban egy hollandiai turnén, a Szegedi Nemzeti Színházzal, fogalmam sem volt, hogy mit csinálok. Én azért énekeltem ezt a szerepet, mert nem volt más lehetőségem munkát kapni, és különben mehettem volna ugrálni a balettbe, tehát bármilyen munkát el kellett volna vállalnom, hogy magamat és a gyerekemet eltartsam, én akkor már eljöttem Debrecenbe, de már Debrecenben volt egy próbálkozásom, hogy elénekeltem a Hoffman Mesei Olimpiát szintén séróból és ösztönből, mert azt a szerepet kaptam. Igazából én Antoniát szerettem volna énekelni, de nem volt olimpia, ezért az akkori főnököm azt kérte, hogy blattoljam le az olimpiát. És ez egy veszett tulajdonság, és sokszor tévútra visz, de le tudtam blattolni, még tartott ezt is, utána soha többet nem sikerült olyan jól, mint amikor elő kellett énekelni. Ez is egy tipikus jelenség, amikor arról van szó, hogy megszerezel munkát, akkor mindig mindent mozgósítasz, de igazából te nem tudod, hogy mit csinálsz. Tehát így vágtam bele az Éjkirálynőbe. És nagyon jól ment a próbákon, de amikor a stresszfaktor előlépett, és nem megfelelő szerepeket énekeltem körülötte, akkor bizonyos hangok a főpróbán nem szólaltak meg. Többek között mutatom, hogy mi. Ez a D nem szólalt meg. És most is az idegrendszeremben, amikor közelítek hozzá, egy ilyen halvány blokkád történik. Mert ezt a lépést, ezt nem jól csináltam. Egyszerűen egy alsó pozícióba fogtam meg az F-et, és a D az egy annyira más világ volt, hogy lehetetlen volt. És amikor később mikor énekeltem először Éjkirálynőt? 2008-ban egy 2009-es produkcióra elő kellett énekelni az operában, és szintén az a helyzet állt elő, hogy nem kaptam volna más szerepet, ezért ha a fele felét eszik, én megoldom ezt a problémát, és mivel akkor már erre a koloratúr dolgokon már sokat dolgoztam, ezért én újra tanultam a szerepet, és sikerrel tanultam újra. És akkor az történt, hogy egy D-n kezdődik ez a futam, de egy felső D-re be kell fogni, akkor nyilvánvalóan ezt a pozíciót kell a torkomba tartani, a legmagasabb hangot. De azért az nem biztos, hogy jót tesz, hogyha én úgy gyakorlom, hogy az eredeti magasságban. Tehát itt kezdtem kigyúrni ezt a dolgot, hogy lejjebb gyakorlom. Még most is benne van az a felső, akkor leütöm mind a két hangot. Magamban beállítom a végémet arra a magasságra. Itt van. És eltűnik az akadály. Ezen a magasságon kényelmesen, mindenféle lelki teher nélkül gyakorolhatok. Aztán feljebb megyek, és utána megyek föl. Muszáj megpendítenem magamban a belső hallásommal azt a bizonyos célhangot. Oké, ez jó. És ott vagyok. És semmiféle
az áriának van egy másik nehézsége, az pedig a gyorsfordulatóra, ugye? Így énekeltem régen. H betűvel, zötyögve, ugye mind rá nem találtam az egyik skála menetben bemutatott gagagára. Ami azt jelenti, hogy mikromozgással elválasztom. Most megpróbálok gagaga nélkül megmutatni, hogy mennyire nehézkes. Így tudtam elénekelni. Az a baj, hogy már közben hátul ösztönösen is végzi ezt a pici mozgást a végén, amit szerettem volna, de most úgy vegyük, hogy ezt nem csináltam. Nézzük meg gagagával. Sokkal könnyedebb, elkerült róla az a súly, és még játszani is tudok vele. Azt gondolom, hogy egy koloratúra akkor jó, hogyha vannak abban lényeges, megmutatandó és mellékes dolgok. Például rögtön lehet látni, hogy interpretálok vele. Azt a fúria-szerű akaratot nem azzal tudom, hogy úgy géppuska-szerűen egyforma minden, hanem játszom vele, flexibilis lesz. Ennek az áriának a következő nehézsége, ugye említettem ezt a ta-ta-ta-ta-ta-tam, stb. Ez már megvolt. Ez a rész. Na most itt belefutottam egy olyan dologba, hogy ugye én ezt a gagagával kigyúrtam ugyanolyan tempóra, mint az egész. De mivel ez egy olyan rész, amit a világ összes énekesnője lelassított, hogy ezért a gyakorlott karmesterek nem voltak hajlandóak velem jönni, mert nekik az volt bereflexüké válva, hogy ez nehéz, és itt lassítani kell. Ezért csak olyan karmesterre tudtam megoldani ezt így, aki önmaga is szűz volt, és nem volt ettől befolyásolva, például a Szabó-Sipos Máté vezényelte. Én tudom, hogy ő vezényelte máskor is, de nem vált a vérévé ez a lassítás. Ezért segített nekem, és olyan flottom, mint az ikervarrógép átmentünk ezen a részen, és nekem maradt energiám erre a bizonyíthatóan bemutatott legnehezebb részre, mert Mozart úgy oldotta meg, hogy attól bravúros és varázslatos, hogy a legnehezebb dolog az csak így egy slusszpoén. Ez egy mumus dolog. Tulajdonképpen egy oldal óta egyfolytában éneklek, nagyon kevés lehetőség van levegőt venni, de nyelni például egyáltalán nem tudok. Ez is egy külön érdekes dolog, ugye, hogy ha úgy írja meg egy zeneszerző, hogy nem tudsz nyelni, lelazítani, benedvesíteni a torkodat, ez egy olyan belső feszültséget okoz, hogy sokszor rámehet a magas hang. Ezért van az, hogy ha interpolálják a belkántó áriák végét, akkor a magas hang előtt legalább egy-két ütemet, amikor ugyanazt a tonika domináns ismételkedik, kihagyják. Nem azért hagyják ki, mert ők lusták és majd a végén akarnak bebikázni egy magas hangot, hanem azért, hogy nyeljenek, hogy egyáltalán újra szépen a nedvességet eloszlassák a saját nyálkahártyájukon, és akkor majd gyönyörűen megszólalhat a magas hang. És be akartam mutatni, hogy azt a skálát, amit erre a végső megoldásra kigyúrtam. És be van, nyt koston raivon rinnassani tunnen, koston raivon, kolja koston ra, voi tunnen nyt. Auringon kekryn takaisin.